Sziasztok, sziasztok, Petra vagyok, és itt a nyár, meleg van, most éppen július van, és nekem a nyár mindig nagyon különleges időszak, nagyon speciális időszak, vagyis periódus, mert nyáron nagyon más a rutinom, mint nem nyáron, mint az év többi részében. Nyáron is dolgozom, de nagyon-nagyon-nagyon-nagyon sokat utazom, tehát általában nem itthonról dolgozom, hanem egy másik helyről. És nem csak az utazások miatt más a rutin, hanem azért is, mert nyári szünet van az iskolában, és ez azt jelenti, hogy a kislányom is, és a férjem is itthon vannak, ami nagyon jó, de néha egy kicsit nehéz is. Azt gondolom, hogy nem csak az én rutinom változik nyáron, hanem nagyon sok embernek más az élete, más a ritmusa. Például, ha diák vagy, akkor nyáron nem jársz iskolába, ez egy nagyon nagy változás, azt gondolom. Biztos, hogy a diákoknak teljesen más a napi és a heti ritmusuk, mint most nyáron, mint szeptembertől júniusig. Ha nem vagy diák, hanem dolgozol, akkor is általában nyáron szabadságra megyünk egy hétre, 2 hétre, ha szerencsések vagyunk, akkor hosszabb időre is, de lehet, hogy nem mész hosszabb szabadságra, de nyáron általában egy kicsit más az élet. Lehet, hogy a strandra megyünk, vagy este sokáig világos van kint, és akkor találkozhatunk a barátainkkal egy étterem teraszán. Mondtam, hogy én sokat utazom, és szerintem elég sok ember utazik nyáron. Sok diáktól és magazinolvasótól azt hallom, hogy nyáron Magyarországra utaznak, vagy elutaznak a családdal, vagy a barátokkal valahova. Ezek a nyári utazások nagyon fontosak az életünkben szerintem, mert egész évben a munkahelyünkön vagyunk, vagy egész évben az iskolában ülünk, tanulunk, dolgozunk. Gyakran minden héten ugyanaz történik, minden hét ugyanolyan, csak csináljuk a napi rutint, a heti rutint, és így mennek a hetek. Gyakran egész évben azt várjuk, hogy végre majd jön a nyár, és akkor nyáron utazunk, és utazás közben pihenünk. Sőt, gyakran sok időt töltünk az utazás szervezésével, és azt szeretnénk, hogy minden tökéletes legyen, amikor elutazunk. Tökéletes legyen a szállásunk, tökéletes legyen a tenger, vagy a város, ahova megyünk. Tökéletes programokat szervezzünk, és természetesen az időjárás is legyen tökéletes. Az Easy Hungarian magazinban most arról olvashatsz, hogyan lehet egy nyaralás, vagy egy utazás tökéletes. És egyáltalán milyen a tökéletes nyaralás? Szerintem az egyik titok az, hogy ne akarjunk túl különleges dolgokat, programokat csinálni minden nap. Ha minden nap van 2-3 szuper különleges program, akkor lehet, hogy a nyaralás végén, vagy az utazás végén fáradtabbak leszünk, mint előtte. Gyakran az is jó, ha csak csináljuk, amit a helyiek. A helyiek, ugye ez azt jelenti, hogy azok az emberek, akik ott élnek azon a helyen. Tehát nem biztos, hogy mindig a turista programok a legjobbak. Lehet, hogy sokkal jobb, ha keresünk egy helyi kocsmát, egy helyi sörözőt, és ott megismerkedünk a helyiekkel, és velük beszélgetünk egy kicsit. Akkor jobban megismerhetjük a helyi kultúrát is,
és ez lehet, hogy érdekesebb, mint a turista programok és a turista attrakciók. Az Easy Hungarian magazinban erről is olvashatsz. Az egyik júliusi szöveg címe: Csináld azt, amit a helyiek. Ez a stratégia nagyon jól működik akkor is, ha Magyarországra utazol. Ha most nyáron Magyarországra jössz, természetesen meg lehet nézni a hivatalos, fontos látnivalókat, és lehet menni turista programokra, de ha magyarokkal szeretnél találkozni, és magyarul szeretnél beszélni egy kicsit, akkor más programokat és más helyeket is kereshetsz. Ha több időd van itt Magyarországon, és nem csak néhány napra jössz, akkor nagyon jó, ha Budapesten kívül is meglátogatsz helyeket, például a Balatont. Az biztos, hogy ott főleg magyar emberekkel fogsz találkozni. Az Easy Hungarian magazinban arról is olvashatsz, hogy a magyar emberek mit szeretnek csinálni a Balatonon, és arról is írok, hogy a Balaton másik neve a Magyar tenger. Én azért szeretek a Balatonra menni, mert nem csak strandolni lehet, hanem aktív programokat is csinálhatunk. Például szuper bicikliutak vannak a Balaton mellett. Ha szeretsz biciklizni, és több időt tudsz ott tölteni, akkor az egész Balatont körbe lehet biciklizni, tehát végig van bicikliút a Balaton mellett. És ha meleg van, akkor tudsz strandolni, szünetet tartasz a biciklizésben, strandolsz egy kicsit. Ha szeretsz túrázni, akkor lehet a hegyekben is sétálni a Balaton mellett. Tehát nem csak biciklizni tudsz, hanem extra programokat is lehet csinálni. Ha az egész Balatont körül szeretnéd biciklizni, ez 3 vagy 4 nap kényelmesen, körülbelül 200 kilométer. És nem csak a Balaton mellett vannak fantasztikus bicikliutak, hanem sok más helyen is Magyarországon. Erről is olvashatsz most ebben a hónapban az Easy Hungarian magazinban. Arról fogok írni, hogy mik a legnépszerűbb biciklitúrák itt az országban, és én miért szeretem ezeket. Tehát tökéletes nyaralás, helyi kultúra, Balaton, biciklitúrák, ezek lesznek a júliusi témák most a magazinban. Ha szeretnéd ezeket a szövegeket, vagy a többi, több mint 200 szöveget elolvasni, akkor gyere és legyél magazinolvasó. A magazint megtalálod a Patreon oldalon, patreon.com/easyhungarian, link a videó alatt is. Ha nem csak olvasni szeretnél, hanem aktívabban tanulni, akkor gyere a klubba. Ott találsz videós leckéket, munkafüzeteket, és a klubban tudunk beszélgetni is, Zoomon és a Telegram chatben is. Ha tetszett ez a videó, akkor nyomj egy lájkot, és ha szeretnéd elolvasni a videó szövegét magyarul és angolul, akkor csak regisztrálj ingyenesen a Patreon oldalon, és ott megtalálod a PDF-et, és el tudod olvasni. És írjatok nekem arról, hogy ti hova utaztok ezen a nyáron. Várom a kommenteket, és jó tanulást kívánok! Sziasztok!